egy csomó repülőgép kereket. És gondolta, hogy csinál egy motort, Tényleg én tippeltem. Tényleg, ez történt. Tényleg? Nagyon jól tippeltél. Épített egy motort, aztán gondolt, hogy megpróbálja az autóversenyt. Szereti a képeket általában. Repülőkereket használtunk? Hát repülő alkatrészekben épített az első autót, és aztán hát annyira sikeres volt ez a Tyrrell nevű gyár, ami egyébként aztán néhány évvel később, aztán 1960-ban alakult meg, hogy 3-szor nyert világbajnoki címet. Két autót, két Tyrrellt helyel, mert az egyik a tartalékautó, úgynevezett C-car. Bármi van. Jártanak magukra üzenet. Bocsiról és Péterről mindent tudunk, gyakorlatilag a hallgatók mindenről. Nem lehet elbújni. Egy üzenet van, hogy a Jó, hát akkor bocsi, nektek... most mondja. Bocsi, akkor szia, Zoli vagyok. Nektek kellene majd egy frekit mondani, hogy hova álljunk, és nyilván nem adásban, mert akkor megint köszönhetünk néhány vendéget. Most már adásban kell mondani sajnos, akkor inkább elégedjünk meg ezzel az egy vendéggel. Igen. Látom a kellés lányok, de nem messze. De van női napozó, forduljatok vissza, közelebb alacsonyabb. Nem, egy piros fürdőruhát láttam, tehát tényleg látom, hogy nem messze meg. Szégyen, azonnal vetközzetek le, bocsi van fönn. Igen, és 11 óra 45 perckor indul Palikaci egészen. Aztán gondolom, hogy cipőkanállal próbálják behajtogatni a Forma 1-es autójába Mark Webbernek, de szerintem ez sikerülni fog, és 11 óra 45 perckor, tehát gyakorlatilag másodperceken belül indul Palikaci. Bár az is lehet, hogy azt várja, hogy ti megkapjátok az engedélyt. Feszíts, nem hajt a kávé? Nem, a feszítésen most következik, amikor leborítunk. Most, ez a durva, ez a nagyon durva, és látom a durvát, és azt hiszem a másik irányból átmegyünk, most jó, egy picit besürgült a látásom, de most fölöttem a látni. Ebben a pillanatban alatt fölkaptuk a parlamentő vagyok, isteni érzés. Bocsi, hát mi is részegek lettünk tőled. Mit szeretnél még kérni? Most éppen olsózunk kérni, mert nem szeretnék semmit. Az az igazság, hogy szeretném megnézni ezt a felvételt valahol, mert hihetetlen érzés volt, itt látom Budapesten. Azt hiszem már távoltuk ki az Erzsébet. Talán nem tudom, hogy látjátok, hogy én közülem. Látunk. Most tesz jó, gyertek, Laci, gyorsan nyomja neki! Visszakérdezi, Néhány másodperccel elcsúsztunk, na majd a következő. Ez majdnem rendező volt, fiúk. Most gyertek vissza a lehető leggyorsabban, mert Laci most fordul rá a Lánchídra a pesti oldalon. Ha most vissza fog fordulni a lehető legszűkebben, bocsi, akkor most találkozhat. Most megveszi a Esedei Péter, érkezik Esedei Péter, és a Lánchídon, Padik László, rendőrési autójában. Ebben a pillanatban megvolt, bocsi, találkoztatunk, ott volt Laci a hídon. Nagyon jók voltatok, puszi nem volt? Bocskor Gábor, hősies utasát. Hát aki képes ilyen körülmények között beszélni, az nagyon kell menni. Hát borzalmas. És mindeközben nem tudom, hogy kormányos autóban és Palik Laci hihetetlen optimizmussal rója a köröket a budai. A harmadik, igaz? Igen, a budai és a pesti oldal között most fordul rá megint a hídra, hogy a pesti oldal. Gyorsulhat meg a Lánchídon, amit azt mondja, hogy egyetlen része a Bár, megtudod, hogy egyértelmű, hogy nem tudom, hogy nem értek hozzá, hogy itt a kanyarnak, itt darabot az rutin kérdése, vagy? Szerintem nem, egyrészt az útviszonyok azért nem Forma 1-hez szokott és ügyféhez. Bármennyire sima és egy közút, amit számomra általános a szintén, a negyedik szekesztőkű fokozatot tudja felkapcsolni Laci ezt a útviszonyok. Én úgy számoltam, hogy talán én a
7 másodperc alatt felgyorsulhat a Laci ebben az autóban 0-ról 100-ra, és még egy érdekes dolog, egyébként az autók 8 motorral szerint, a 2,4 literesek, és 7 sebességes félautónak a szekvenciális váltóval kell Lacinak most megküzdeni. Ez egyébként szakterminológia részletes tényszerűség. A lényeg az, hogy azért félautónak kell használni. Igen. Hát mekkora játékszer, mondod bele, egy városprogrammal leállítva, emberek kiállítva, engem bámulnak, hogy benne volt egy külföldön. Macsó vagyok, és macsó az autó. Hát egy csajok adok mondani. Viszonylag olcsó az autó, hiszen pár millió dollár.